Mhm. És valami? Ez komoly. Sziasztok! Ugye ígértem nektek már nagyon-nagyon rég, hogy lesz ilyen videó, hogy egy nap rólam, hogy mit csinálok egy nyári napon, és hát próbáltam megcsinálni, de nem volt időm, és megcsináltam, nem lett jó, meg ilyesmi, és ezért nem raktam fel a YouTube-ra. De most biztos, és jó. És akkor most kezdjük is el. Még azt el szeretném mondani, hogy egy ilyen felgyorsított összeállítást fogtok látni, és jó szorok.